Ma úgy tűnik, a sztorizások alkalma van. Nem tudtam, hogy a Marika történetet fog nektek elmesélni egy filmből. Én egy másik történettel készültem, egy állásinterjúval kapcsolatban. Egy morzézással foglalkozó cég meghirdetett egy állásinterjút. Egy nagyon-nagyon-nagyon jó fizetésű állás, nagyon-nagyon mindenféle pluszokkal, és nagyon sok ember úgy érezte, hogy neki ez az állás kell. Arra a napra, amikor meghirdették az állásinterjút, már 8 órától lehetett menni, 7 órakor már gyülekeztek az emberek, és leültek és vártak. 7 óra után egyre többen lettek, 8 órakor nem nyílt ki az ajtó. Hát nem baj, azért várakoztak, belőle hallottak mindenféle morzéjeleket, de csak várakoztak. Aztán egyre többen jöttek, volt, aki jött 9-kor, még mindig semmi, nem nyílt ki az ajtó, már az emberek egyre türelmetlenebbek voltak, úgyhogy 8 órára volt meghirdetve az állásinterjú, és mégsem nyílik ki az ajtó. 9:30, semmi. Egyszer csak megjelent egy ember, de akkor már úgy sokan voltak, mert mindenki tudta, hogy kik után következik. Leült, egy olyan pár perc múlva felállt, bár ő volt az x-edik, és elindult az ajtó felé, bekopogott, benyitott és bement. Hát mindenki ki volt borulva, hogy mit képzel ez az ember, hogy most jött ide, nem elég, hogy késett az időpontról, de mindenkit megelőzve bement, majd kinyílt az ajtó, kiszólt az igazgató, és a következőt mondta. Önök, van, aki már, kicsit visszhangzok, azt le tudjátok húzni? Van, aki már vagy valaki már 7 óra óta itt van. Folyamatosan morzéztunk önöknek a következő szöveget. Aki érti a jelet, az jöjjön be, övé az állás. Mi történt itt? Hallották az emberek a morzét, de nem figyeltek rá. Egy olyan történettel készültem nektek, amit már lehet, hogy billiárdszor hallottatok. Lehet, hogy csilliárdszor. Van ilyen szám, hogy csilliárd? Na, csilliárdszor hallottátok. Aki járt Biblia óvodába, ő is tudja ezt a történetet. Mégis az van a szívemben, hogy ne úgy üljünk itt, hogy csak halljuk a morzéjeleket, hanem meg is értsük az üzenetet. Amen. És nagyon örülök a dicsőítésnek, mert ez segített ebben, hogy a szívek talán felkészültek erre az üzenetre. A Lukács evangéliumában van egy nagyon közismert történet, Lukács 15-11. A 32-ig olvasom az Istennek a beszédét. Egy példázatot mondott Jézus az írástudó farizeusok előtt. Ez a tékozó fiúnak példázata. Azután így folytatta Jézus. Egy embernek volt 2 fia. A fiatalabb ezt mondta az apjának. Atyám, add ki nekem a vagyon rám eső részét. Ő pedig megosztotta közöttük a vagyont. Néhány nap múlva a fiatalabb fiú összeszedett mindent, elköltözött egy távoli vidékre, és ott eltékozolta a vagyonát, mert kicsapongó életet élet. Miután elköltötte mindenét, nagy éhínség támadt azon a vidéken, úgyhogy nélkülözni kezdett. Ekkor elment és elszegődött annak a vidéknek egyik polgárához, aki kiküldte őt a földjeire disznókat legeltetni. Ő pedig szívesen jól lakott volna, akár azzal az elességgel is, amit a disznók ettek, de senki nem adott neki. Ekkor magába szállt, és ezt mondta. Az én apámnak hány béresebb bővelkedik kenyérben, én pedig itt éhen halok. Útra kelek, elmegyek az apámhoz, és azt mondom neki, atyám, vétkeztem az ég ellen, és te ellened, nem vagyok többé méltó arra, hogy fiadnak nevezzenek, tégy engem olyanná, mint béreseid közül egy. És útra kelve el is ment az apjához. Még távol volt, amikor apja meglátta őt, megszánta, elébe futott, nyakába borult, és megcsókolta őt. A fiú ekkor így szólt hozzá, atyám, vétkeztem az ég ellen, és te ellened, és nem vagyok méltó arra, hogy fiadnak nevezzenek. Az apa viszont ezt mondta szolgáinak.
Hozzátok ki hamarabb a legszebb ruhát, és adjátok rá. Húzzatok gyűrűt az ujjára, és sarut a lábára. Hozzátok a hízott borút, és vágjátok le. Együnk és vigadjunk, mert ez az én fiam meghalt, és feltámadott. Elveszett, és megtaláltatott, és vigadozni kezdtek. Az idősebb fiú pedig a mezőn volt. És amikor hazajövett, közeledett a házhoz, hallotta a zenét és a táncot. Előhívott egy szolgát, és megtudakolta tőle, hogy mi történt. A szolga így felállt. A testvéred jött meg, és apád levágatta a hízott borjút, mivel egészségben visszakapta őt. Ekkor az megharagudott, és nem akart bemenni. De az apja kijött, és kérlelte őt. Ő azonban ezt mondta az apjának. Látod, hány esztendeje szolgálok neked? Soha nem szegtem meg parancsodat, de te sohasem adtál nekem még egy kecskegidát sem, hogy mulathassak barátaimmal. Amikor pedig megjött ez a te fiad, aki parázna nőkkel tépozoltál vagyonodat, levágattad neki a hízott borjút. Ő azonban ezt mondta neki, fiam, te mindig velem vagy, és mindenem tiéd. Vigadnod és örülnöd kellene, hogy ez a te testvéred meghalt, és feltámadott, elveszett, és megtaláltatott. Amen. Ezt a történetet Jézus nem fejezte be, nem szól arról a fáma, hogy az idősebb fiú erre hogy reagált, bement vagy nem. Rábízta a hallgatóságra, hogy azonosuljanak a fiúkkal. Amikor ezt a történetet elolvassák, sokan mindenki haragszik erre a tékozó fiúra, mert csúnya dolgot csinált. Akkor a zsidó kultúrában kikérni a vagyont, az azt jelentette, hogy meghaltál a számomra. Tehát közölte az apukájával, hogy részemről te halott vagy, ide nekem a jussomat. Abban az időben nem volt euró, meg svájci frank, hogy ő kiszedje a kis bankautomatából az apuka. Ahhoz, hogy a vagyont el tudja osztani a testvérek között, mindenét pénzé kellett tennie, a földjét, az állatait, és úgy kellett elosztani a vagyont. Tehát sokszoros kárt okozott ez a fiú az apjának, túl azon, hogy megalázta azzal, hogy elutasította őt. Elment, és olyan területre tévedt, amiről a zsidók azt mondják, soha be nem tesszük a lábunkat, a pogányok földje, a disznók pedig számunkra tisztátalanok. Tehát minden, amit negatív és el lehetett követni, ez a fiú megtette. Majd, amikor úgy érezte, hogy itt a vége, akkor azt mondta, hogy az én apámhoz visszamegyek. Az eredetiben az van, hogy az apja ráadta a legszebb ruhát. És futott felé. Abban az időben a zsidók nem futottak 30 év fölött, már méltóság teljesen lépkedtek, mert ez is hozzájárult a méltósághoz. Csak gondolom. Ha futni akarsz, akkor nem vagy méltóságos a zsidó szemében. Nem vicceltem. Tehát az apuka mindent hátrahagyva, a tisztességét, azt, hogy mi szokás, meg mi nem, elindult a fia felé, futva. És amikor az van ott, hogy a legszebb ruha, akkor ott az eredetében az mondja, a legelsőt, amit még soha nem hordtam, ami a legnagyobb becsben van. Ott állt az a fiú mocskosan, szennyesen, büdösen, disznószagúan, mindennel átítatva, amit a bűn okozott az életébe. Kívülről is látszott a mocsok, amiben a lelke volt. És ez az apa azt mondta, hogy a legféltettebb ruhámat, a legünnepibbet, amit még soha nem vettem fel, adjátok rá. És a gyűrűjét is, ami a fiúság jele. Majd megjött a fia, a másik, és azt mondta, hogy vedd észre, apám, hogy mit tettem én, érted? Szolgállak, és az eredetiben az a szó szerepel, hogy a rabszolgák voltam. A két fiúnak az apaképe teljesen más volt. Az egyik ott volt végig az apjával, és rabszolgaként volt vele.
A másik az apjáról beszélt, bár elhagyta őt, de az apukájához ment vissza. Ma az egyházban hányan vagyunk úgy, hogy Isten nem az apánk. Azért szolgáljuk, mert félünk tőle. És hányan vannak, akik megértették, hogy ő egy apa, és visszafutnak hozzá. Ezek a szívek azok, amikvel Isten tud valamit kezdeni. Ki az, akinek közületek volt apukája, vagy van? Nem sok mindenki. Tehát van akinek nincs apukája, soha nem is volt. Az nem semmi. Tehát vannak itt olyanok, akiknek nincsenek szülei, és nem is voltak, de akinek volt, és van, azokhoz szólok. Vagy egy szülő. Ki az, aki szülő köztetek? Amikor a gyereked bemegy a lakásba, átvonul előtted a szobán, és te már tudod, mert a krétába be van írva, hogy kapott egy 1-est, de ő nem tudja, hogy te már láttad, és nem szól hozzád, hanem lehajtott fejjel elkullog a szobájába. És megkérdezed tőle, hogy mi a baj. És azt mondja, hogy semmi. Majd benyitsz a szobába, és megkérdezed, de mondd el bátran, mi a baj? Semmi. Az ég adta a világot. De továbbra is szomorú a gyereked. Szülőként becsukod az ajtót, elmész, és megsütöd a palacsintát, és jól laksz vele, vagy addig ott toporzékolsz az ajtóban, és toporogsz, és próbálod megnyitni a szívét, amíg el nem mondja azt a problémát, amiről te már tudsz. És aztán elmondod neki, hogy elvileg elmondod neki, hogy igen, ez egy 1-es, ki kell javítani, de nincsen semmi baj. Ugye? És erre azt válaszolná a gyereked, azért nem mondtam el, mert félek tőled. Mert úgy gondoltam, hogy ostorral megversz, nem jöhetek többet haza. Hogy esne ez neked? Úgy, hogy minden nap elmész dolgozni, azért, hogy legyen pénzed, hogy aztán neki vehess ennivalót, óvod, félted, véded, ha kell, az életedet adnád érte. Ugye? Az Atya sokkal jobban szeret minket, mint azt mi elgondolnánk. Nagyon sokat tanítottam az embereket, hogy az Atya milyen jó, meg így az Atya, meg úgy az Atya, meg az Atya, az Isten egy Atya. És láttam, hogy van, aki változott, van, aki nem. És mondtam, hogy miért? Miért? Az egyik megérti, a másik nem érti. És az Úr megmutatta, hogy azért, mert amikor én azt mondom valakinek, hogy ő egy jó apa, akkor a saját apukája jut eszébe. És ha valakinek az apukája leuraló volt, agresszív, elutasító, bántalmazó, törvénykező, teljesítményért szerető, akkor neki ez az atyaképe. A legfontosabb, amit az embereknek meg kell érteni, hogy amikor Isten megalkotta Ádámot és Évát, kivette belőle, nem egy új Évát hozott létre, egy másik porból, kivette belőle, Ádámból kivette Évát, és azt mondja az ige, hogy Isten Ádámot, az első embert a saját képére alkotta. Minden, ami őt ott látsz, azt látnod kell, hogy Isten az ott. És amikor kivette a nőt, akkor belőle vette ki. És így jött létre a Júda oroszlánya és az Isten báránya, a két ember, aki valójában ugyanazt az egy Isten mutatja be a világba. Az anyáknak az Isten bárányát kell bemutatni a családba, az apáknak a Júda oroszlányát. És amikor egy gyereknek azt mondod, hogy szülő, azt mondod, hogy Isten,
akkor lepörög benne, hogy milyenek a szülei. Én így voltam vele. Teljesítményközpontú családban nőttem fel. Ha 4-est vittem haza, nem mertem megmondani, ha 5-öst kaptam, azt mondták, ez a normális. És amikor megtértem, és befogadtam Jézust a szívembe, így gondoltam Istenre. Mindent jól akartam csinálni. Soha nem akartam hibázni, hogy tetszek neki, hogy szeressen. Nem sikerült. Jézus a mi atyánkban hogy imádkozik? Ami mindennapi vétkeinket bocsáss meg nekünk. Jézus hibázott, hogy ezt imádkozta? Nem, ismerte az embert. Tudom, hogy itt senki se hibázik minden nap, csak én. De azért elmondom, hogy Jézus azért megprofétálta, hogy elő fog fordulni. Hogy minden nap csinálunk valamit majd, amit az atyával le kell rendezni. De miért kell vele lerendezni? És hogyan tudom megszeretni őt? És hogyan tudok olyan ember lenni, aki azt mondja, hogy nem, lehet, hogy ilyenek voltak a szüleim, de most kapsz egy esélyt, hogy mutasd meg, hogy milyen egy jó apa. Tudjátok, hogy ez mi a kulcs? Az őszinteség. A rossz apakép a bűnnek a következménye. 1 Mózes 3, 8-13-ig. Amikor Aztán meghallották az Úristen hangját, akivel előtte minden nap együtt sétáltak. Bármilyen kérdést feltehettek volna neki. Mindenről beszélgettek, látták színről színre. Amíg szellős alkonyatkor sétált a kertben, az ember és a felesége elrejtőzött az Úristen elől a kert fái között. De az Úristen kiáltott az embernek, és ezt kérdezte, hol vagy? Az ember így felel, meghallottam a hangodat a kertben, és megijedtem. Mert meztelen vagyok, és ezért elrejtőztem. Az Isten erre azt kérdezte, ki mondta neked, hogy meztelen vagy? Talán ettél arról a fáról, amelyről azt mondtam, hogy ne egyél. Az ember így felelt, az asszony, ne lévaddál. Ő adott nekem a fáról, ezért ettem. Akkor az Úristen azt kérdezte az asszonytól, mit tettél? Az asszony így felelt, kígyó szeret rá, azért tettem. Mi jött be az életükbe a bűn hatására? Bejött a félelem, a rossz istenkép és a vádlás. Ha ez a 3 jellemzi az Istennel való kapcsolatodat, akkor most mondom, hogy soha nem lesz jó istenképed. Ha nem lesz jó istenképed, és nem lesz jó istenképem, akkor nem fogok tudni változni. És a bűn ott lesz az ajtóm előtt, és rám lesz vágyódása, és én be fogom engedni. Miért? Mert félelemből fogok neki nemet mondani, mert az én apám, a mennyei atyám, az engem jól megver, és nem fog szeretni, hogyha én nem szabadulok meg ebből és ebből, és görcsölve, állandóan újra és újra elbukva éled a kereszténynek mondott életedet. És leszel egy olyan nagy fiú ebben az tékozlós házban, ahol nem fogsz örülni annak, aki bejön és meglátja az atyát és megszabadul, mert te rabszolgaként tekintettél magadra az egyházban. Példabeszédekben Jézus elmondja, ez a kedvenc igém, ha férfi lennék, már 20-szor felmondtam volna, Norba, ez nem üzenet, de hogy úgy mondom. Tehát egy jó férfi hang kellene, aki ezt elmondja, mert zseniális, ahogy Jézus elmondja, hogy milyen az apukájával a kapcsolata. Példabeszédek 8:22-32. Az Úr útjának kezdetén alkotott engem, művei előtt régességgel. Az ősidőkben formált engem kezdetben a föld keletkezése előtt. Mikor még nem voltak mélységek, megszülettem. Mikor még nem voltak tele a források vízzel, mielőtt a hegyek helyükre kerültek, a halmok létrejött előtt, megszülettem. Amikor még nem alkotta meg a földet, a rónákat, meg a világ legelső porszemét sem. Ott voltam, amikor megszilárdította az eget, amikor kimérte a látóhatárt a mélység fölött.
amikor megerősítette odafönt a fellegeket, amikor felhúzogtak a mélység forrásai, amikor határt szabott a tengernek, hogy a víz át ne léphesse partját, amikor kimérte a föld alapjait. Én már mellette voltam, mint kedvence. És gyönyörűsége voltam minden nap, színen előtt játszadozva. Mindenkor. Játszadoztam földje kerességen, és gyönyörködtem az emberekben. Ezért, fiaim, hallgassatok rám, mert boldogok, akik megőrzik útjaimat. Hallgassatok az intésre, hogy bölcsek legyetek, és ne hanyagoljátok el ezt. Amen. Láthatjuk Jézust, mint egy gyermeket, aki szereti az apukáját. Ezt az apát ő eljött és bemutatta itt a földön, amitől teljesen kiborultak a törvénytudó, vallásos, keresztény, szuperszellemi farizeusok. Azt mondta, János 10.30, az Atya és én egy vagyok. Amen. Máté 26. Elkezdett imádkozni az emberekért, Jézus. És mit mondott az apukájának, a Gecsemáné kertben? Apám, ha lehetséges, távozzék el tőlem a pohár. Mindezáltal ne úgy legyen, ahogyan én akarom, hanem amint te. Amikor visszament a tanítványaihoz, alva találta őket, és így szólt Péterhez. Nem tudtok egyület sem virasztani velem? Virasszatok és imádkozzatok, hogy kísértésben essetek. Az a lélek ugyan kész, vagy szellem, de a test erőtlen. Másodszor is elment, és így imádkozott. Atyám, ha nem távozhat el tőlem ez a pohár, hanem ki kell innom, legyen meg a te akaratod. Amikor visszament, ismét alva találta őket, mert elnehezült a szemük. Ott hagyta őket, újra elment, és harmadszor is imádkozott ugyanezeken a szavakkal. Mit csinált Jézus? Azt mondta, happy minden! Halleluja, él az Úr! Nem, azt mondta, hogy nem akarom, apám, ezt most megcsinálni. Félek. De ne úgy legyen, ahogy én szeretném. És 3-szor próbálkozott az apjánál. Őszinte volt. Ezzel a szívvel tud Isten valamit kezdeni. Ne mondd, hogy jól vagy, ha nem vagy jól. Úgy is tudja. Viszont örülne neki, ha megbíznál benne annyira, hogy azt mondod, nem vagyok jól. És egyáltalán nincsen kedvem imádkozni. Egyáltalán. De ha szeretnéd, akkor adj nekem hozzá kedvet, erőt. Több ember is volt az Ószövetségben, aki őszinte volt Istennel, és nagyon csípem ezért őket. Ilyen volt Mózes, akkor elhívta az Úr. Mózes azután így szólt az Úrhoz. De Uram, én nem vagyok a szavak embere. Azelőtt sem voltam, és most sem vagyok, amióta szolgáddal beszélsz. A számakodozó és a nyelvem lassú. És azt mondta az Úr, ahogy ismerjük a történetből, nem baj, elküldtem Áront, lesz segítőd. Azt mondta neki, oké, megpróbálom, ha tudná, hogy nincs hozzá kedvem. Nem, azt mondta neki, nem, én erre alkalmatlan vagyok, nem vagyok képes, hogy ezt megcsináljam. Nem tudod, hogy nem tudok beszélni? Dadogok. És az atya azt mondta, hogy mersz ilyet mondani? Mindjárt kapsz egy pofont? És ott a tűznél lefejezte. Nem, azt mondta, megoldjuk. Tudom. Már előkészítettem, már elindult feléd Áron. Mielőtt még a szádon sincs a szó, ő már egészen érti azt. Csak kapcsolódni akar, hogy te a gyerekeddel. Anna, Sámuel anyja. Soha nem volt annyi megaláztatás előtte. Annyi az a nő, a feleség társa, akinek végig volt gyereke, neki nem lehetett, alázta, gúnyolta. Mindig felmentek az Isten templomához, sátrához, minden évben áldoztak, és ott sírdogált. Végre őszinte lett. És felkelt Anna, minek utána ettek Silóban, és minek utána ittak. Éli pap pedig az Úrnak templomában az ajtófélnél ült székén.
És lelkében Anna elkeseredve könyörgött az Úrnak is. Igen, sírt. És fogadást tett mondván. Seregeknek Ura, ha megtekinted a te szolgáló leányodnak nyomorúságát, és megemlékezel róla, és nem feledkezel el szolgáló leányodról, hanem fiúmagzatot adsz szolgáló leányodnak, tehát nem elég, hogy gyereket, fiút, én őt egész életére az Úrnak ajánlom, és borotva nem érheti az ő fejét soha. Nem elég, hogy kiöntötte a lelkét, mint egy jó apához odament, és elmondta, hogy én egy fiút szeretnék, aki nazír lesz, és neked adom. És azt mondja az ige, hogy utána mosolyogva jött el onnan, és azzal a tudattal és békességgel a szívébe, hogy ez meg lesz, és a legnagyobb áldozatot, amit egy anya hozhat, hogy a 2,5-3 éves gyerekét, mert kb. Addig szoptatták a zsidók a gyerekeiket, felvitte egy idegen férfihoz szolgálni, és ott hagyta, mert megígérte Istennek, és ez a kisgyerek csak annyit tudott, hogy az anyukája most elment, és majd egy év múlva visszajön. De az Anna megígérte az atyának. Ahhoz, hogy te, én áldozatot tudjunk hozni. Mózes. Nem úgy van, mint a Walt Disneyben, az Egyiptom hercegében, hogy wow, én zsidó vagyok. Nem vagyok egyiptomi. Nem így volt. Azt mondja az ige, végig tudta, hogy zsidó, végig tudta, hogy mi az elhívása, csak hamarabb behelyezte magát a szolgálatba. És úgy jött, kinyírt egy egyiptomit. Testből beállt a szolgálatba. Indulatos ember volt, és úgy volt vele, azért hívtak engem el, hogy megszabadítsam a zsidókat, tehát akkor helyzetbe hozom magam. És Isten azt mondta, akkor most elmész 40 évig pihenni a pusztába, és azt mondja az ige, hogy a világ legszelidebb embereként jött ki. Egyetlen egyszer utána elvesztette a türelmét, és az atya azt mondta neki, köszönöm, drága virág, nézd meg azt a helyet, na oda nem mész be. De olyan dolgokat látott Mózes, amit senki. De milyen volt a szíve? Azt mondja az ige, nem tekintette zsákmánynak, és nem akart a fáraó lányának, a fiának neveztetni, hanem inkább vállalta az Isten népével való együtt nyomorgást. Az Úrért. De miért tudta ezt megcsinálni? Mert nem rabszolgaként tekintett magára, hanem az Úr gyermekeként. És amikor a gyerek szereti az apját, amikor van vele kapcsolata, amikor érzi, hogy számíthat rá, akkor az az apa tudja azt, és az a gyerek tudja azt, hogy mi ketten együtt mozgunk. Ahogy Jézus azt mondta, aki engem látott, látta az atyát, és én és az atya egy vagyunk, és mi szeretjük az atya, és én egymást, és az atya szeret titeket. Ezért, ha engem láttok, és amit most én fogok csinálni, azt azért csinálom, mert az atya ezt érzi irántatok. Odadott engem, értetek? Ez az apa nem vádol. Bence fiam nemrég elmesélt egy történetet. Rólam szól. Azt mondta, hogy még mindig emlékszik arra, amikor 9 éves volt, és jött haza az iskolába, és megkapta élete első matek egyesét. Amíg hazaért, azt a 16 háznyit úgy tette meg, hogy végig gondolta, hogy nem fogja ezt nekem elmondani. Mindent kitalált. Hogy slisszam be a lakásba, hogy csinál úgy, mintha nem történt volna semmi. Retteget. És annyira ledöbbentem, hogy retteget. Hát ugye végig jó tanuló volt, mindegyik testvére jó tanuló volt, ő is jó tanuló volt, mondjuk én nem akartam, hogy jó tanulók legyenek, csak azt akartam, hogy tanuljanak, de mert belesérültem abba, hogy jó tanulónak kellett lennem. Na mindegy. És belépett az ajtón, és azt mondta, hogy elhatározta, hogy gyorsan leveszi a cipőjét, felrohan az emeletre, és akkor ennyi volt. És én állítólag oda rohantam, és azt mondtam, szia! Milyen napod volt ma az iskolába? És ő elsírta magát.
Mert nem erre számított. És amikor elmondta, hogy mi történt, állítólag azt mondtam neki, hogy hol van, majd kijavítod, menjél fel, azt tanuljál. És így ment fel a lépcsőn, és azt mondta, ennyi. Csak. Most az orvosira jár, és nem akartuk, hogy oda járjon. Azt akartuk, hogy boldog legyen. És tudtuk, hogy mennyit kell tanulni. És azt akartuk, hogy akkor tanuljon ennyit, ha ő akarja. Ilyen egy szülő. Nem az álmaidat kell megvalósítani a gyerekedbe, hanem meg kell értened, és meg kell értenem, hogy mindegyik gyerek más, mindenki úgy, ahogy van, csodálatos. Nem azért szereted, mert jó vagy rossz, vagy magas vagy alacsony, vagy jó tanuló, vagy nem jó tanuló, hanem azért szereted, mert ő a tiéd, mert ő a tiéd. A véred folyik benne. És az atya azt mondta, amikor újjászületsz, és elfogadod a fiamat, a vérem fog folyni benned. Soha nem tudunk olyat csinálni, hogy az atya, ha egyszer befogadtuk a fiát, és bekerültünk a családba, eldobjon. Egyetlen egy személy tud tőle eltávolodni, az pedig te vagy meg én. Ő fixen áll, a tűz ő. Minél közelebb megyünk a tűzhöz, annál távolabb vagyunk a sötéttől és a hidegtől. Ő fix. Rajtunk múlik, hogy oda megyünk-e, vagy távol megyünk. Ő fixen vár. Ahogy a tékozló fiúra várt az apja. Persze elé futott, futótűz is van, ott van kiírva, de vannak ilyen futótűz emberek, de azért általában a tűz áll. Terjedni is szokott, de az már a mi feladatunk. Ézsaiás is ilyen volt, őszinte. Ekkor megszólaltam, elragadtatott. Jaj, nekem, elvesztem, mert tisztátalan ajkú vagyok, és tisztátalan ajkú nép között lakom. Hiszen a király, a seregek urát látták szemei. És hozzám repült az egyik szeráf, kezében parázs volt, amelyet fogával vett le az oltáról. Fogóval, mindegy. Számot érintette, és ezt mondta. Simán. Számot érintette, és ezt mondta. Tehát akinek 6 szárnya van, a fogával is vezetheti, nem mindegy. Számot érintette, mondtam, hogy az atyának azért. Jó, számot érintette, és ezt mondta. Íme, ez megérintette ajkadat, bűnöd el van véve, vétked meg van bocsátva. Mi volt az, amit Ézsaiás Isten jelenlétében rögtön mondott? Megítélte a saját dolgait. És ezt elmerte mondani? Nem döbbent le a menny. Tehát azt azért úgy elmondom. Tudták, hogy ez van. Ebben a nagyszerűség az, hogy abban a másodpercben, ahogy te őszinte vagy, tulajdonképpen egy sávot nyitsz meg, egy olyan pályát az atya is közted, ahol tud áramolni az Istennek a szeretete. Ez a lényeg. Illés, aki előtte kinyírt egy csomó prófétát, csodák történtek, mennyből tűz minden, azt mondta Jézabel, most megöllek. Illés elfáradt, depressziós lett, és azt mondta, ezt hallva Illés elfutott, hogy mentse az életét. Szolgájával együtt Júda déli részére menekült. Amikor Bersebába érkezett, szolgáját otthagyta, ő maga pedig egyedül kiment a sivatagba egy napi járóföldre, aztán leült egy reketyebokor alá, és azt kívánta, bárcsak meghalnak. Isten ember. Azt mondta, örökkivaló, már nem bírom tovább. Kérlek, vedd el az életem most, hiszen én sem vagyok jó önképseim. Az Isten hatalmas embere ilyet mond, hogy elegem van. Kész, elfáradtam. Mondhatod. Mondhatod. Mondhatod, hogy függőségeim vannak, küzdelmeim vannak. Látja. Csak amikor közel kerülsz hozzá, és őszinte vagy, akkor kapsz a szívéből.
És amikor fiúként tekintesz magadra, és azt mondod, visszamehetek, akkor ez egy lágy szívet ad. És ezzel a szívvel az Atya tud mit kezdeni. És amikor szeretetnek érzed magad, ahogy nagyon jól énekeltük, hogy meg talán a Marika mondta, hogy amikor felfogod, hogy a király gyereke vagy, akkor azt fogod mondani, nem méltó hozzám a bűn. És nem azért nem fogsz elkövetni bűnt, mert félsz az Istentől. Nekem volt egy Isten élményem, amit most nem fog elmondani, de utána és azóta azt a szót, hogy Isten, ha kimondom, úgy érzem, mintha azt mondanám az anyukámnak, hogy Bendéné Szűcs Katalin. Az is a neve volt. Most már a mennyben van. De én úgy hívtam őt, hogy anya. Azóta az Isten élmény óta én csak azt tudom mondani, hogy apám. Egyszer, amikor kimondom, hogy Isten, komolyan olyan, mint hogyha így, nem is tudom. Nem esik jól. Mert ő az apukám. És én nem fogom úgy hívni, hogy Isten. Nekem ő az apám. Ezért néha olyan dolgokat mondok neki, hogy hú-hú. Aztán úgy helyre rak, hogy hú-hú. De az apám. És megmondtam neki. Oké. Látjátok, mit mondott az apa. Az apa viszont ezt mondta a szolgáinak. Hozzátok ki hamar a legszebb ruhát, és adjátok rá, húzzatok gyűrűt az ujjára, és sarut a lábára. Kényesen felöltöztette a bűne után. Hozzátok a hízott borjút. Vágjátok le. Együnk és vigadjunk. Mert ez az én fiam meghalt és feltámad. Elveszett és megtaláltad, és vigadozni kezdte. Amikor bűnös vagy, elesel újra és újra, akkor tudd, hogy az Atya ott vár. Ő nem mondott le rólad. Ha valaki lemondhat rólad, az te vagy. De az már akkor nagyon rossz. Oda kell menni. Eltöröltem álnokságaidat, mint a felleget, és mint a felhő bűneidet, mondja Ézsaiásban az Úr. Megbocsátom az ő bűneiket, és vétkeikről többé meg nem emlékezem, mondja Jeremiásban. Hagyja el a gonosz az ő útját, és a bűnös férfiú gondolatait, és térjen az Úrhoz, és könyörül rajta. És a mi Istenünkhöz, meg bővelkedik megbocsátás. Ézsaiás. És Jézus ezt mondta. Amint engem szeret az Atya, úgy szeretlek én is titeket. Maradjatok meg szeretetemben. Ha teljesítitek parancsaimat, megmaradtok szeretetemben, amit én is megtartottam apám parancsait, és megmaradok szeretetében. Ezeket azért mondom nektek, hogy az én örömöm legyen bennetek is, és teljes legyen az örömötök. Az az én parancsom, hogy szeressétek egymást, amit én szerettelek benneteket. Senki nem szeret jobban, mint az, aki életét adja a barátaiért. Ha megteszitek, amit parancsolok nektek, a barátaim vagytok. Nem neveznek többé szolgálni benneteket, mert a szolga nem tudja, mit tesz az Uram. Barátaimnak mondalak benneteket, mert amit hallottam az atyámtól, azt mind tudtulattam nektek. Zárszóként. A jó apakép őszinteséggel kezdődik. Isten felé és saját magad felé. Én 30 év után azt kaptam a családomtól a születésnapomra, hogy menjek el magammal. És legyek egyedül. Nagyon féltem tőle. Nem tudtam, hogy kivel fogok találkozni, amikor magammal leszek. 30 éven át elfojtottam minden fájdalmamat, gyászomat, bánatomat.
mindig ment valami tanítás, vagy zene a fülembe, vagy hangosan a lakásba, hogy ne halljam a gondolataimat, ne gondolkodjak semmi, mert amikor gondolkodtam, csúnya dolgok is eszembe jutottak. Jó a tanítás, és jó a dicséret. Ha le vagy rendeződve. Nagyon készültem erre a 3 napra, amit kaptam tőlük. Kértem az atyát, hogy segítsen. És minden nap valamit le kellett rendeznem. A második nap után azt mondtam, wow, hogy még itt vagyok 2 napig. Vagy 1. Hogy nem kell még elmennem, nem is rossz egyedül lenni. És eszembe jutott, hogy Jézus hányszor ment el egyedül. Azt mondta, hogy most elmegyek a hegyre az apámmal, ti meg evezzetek be, aztán menjetek. Máskor is, hogy jött a vihar, aztán oda sétált a vízen, de ezt hagyjuk. De egyedül volt sokat. Az apjával. Tehát minőségi egyedüllét az Istennel legyen, és kutya kötelességed elmenni és elmennem, hogy lerendezzem a dolgaimat. Ha Jézusnak szüksége volt rá, van egy sandanyarum, hogy nekünk is. Nem biztos, de előfordult. Több beszámolót is hallottam azóta, Gabika is mesélte, te is. Elmentél, megfogadtad ezeket a tanácsokat. Többen elmentek egyedül az atyával. Elképesztő élmények, megértések, letett életek jöttek vissza. Csak annyi, hogy meg tudtál állni, és azt tudtad mondani, most őszinte leszek veled, és nem kell itt senki, nem kell félnem, hogy rám nyitják az ajtót, ha üvöltve sírok. Ha csak csöndben vagyok. És igen, ilyen gondolataim vannak. Igen, én még mindig ezt érzem lefelé az ember felé. Igen, még mindig küzdök függőségekkel. Igen. Apám, most itt vagyok, beszéljük meg. És az atya fut. Nem tőled el. Feléd. Ezek az emberek, akiknek volt kapcsolatuk az atyával, lemondtak a gyerekükről, mint Anna. Az egzisztenciájukról, mint Mózes. A szabadságukról, mint Pál. A kényelmes életükről, időkről, pénzünkről, kényelmünkről, másokért. Ha ilyen ember vagy, hogy jó kapcsolatod van az atyával, Akkor ez nem probléma. Tudod miért? Mert rájössz, hogy nem ennek a földnek és ennek a világnak vagy az állampolgára. Itt csak átutazóba vagyunk. Mi mennyei állampolgárok vagyunk. És nem méltó hozzánk az, amit ez a világ nyújt. Ahogy a fiam mondaná, a kereszténységhez képest a világ made in China. És igaza van. Ha aktív keresztény életet élsz, tele van az életed bizonyságokkal, ima meghallgatásokkal, megértésekkel. Wow, megnyílt a szellemvilág, látom annak az embernek a megszabadulását, megértését, kinyitom a Bibliát, és beszél. Hát mi ez, ha nem az élet? A többi hamis utánzat. Szól a zene, bedrogozzák magukat, isznak látástól Mikulásig. És csak a Mikulásba hisznek. Azért elmondom, hogy létezik, tehát azért ne felejtsük el, jó? Tehát jönni fog, oké. Tehát csak benne. De nem. Nekünk van egy nagyobb atyánk, a Mikulás csak az utánzata. Ne hidd el, hogy csak a Mikulás van, kérlek. Oké? És az egész életéről is kell, mint Jézus. Érted? Itt van egy számla. Tudod, mi van rájön? Mindenki van. Bűn, szégyen, Fájdalom, múltbeli hibák és elutasítás, magányok, a bűn rabszolgasága és szellemi halottság állapota. Ki van fizetve? Ezt a blokkot ragd el az elmédbe. ki van fizetve. Jönni fog az ördög, és azt mondja, nem,
Nézd, ezt tetted, ezt tetted, ezt tetted. Te pedig azt fogod mondani, igen, kifizetve, kifizetve, kifizetve. Mert a bűn zsoldja a halál, Isten kegyelmi ajándéka pedig az örök élet, Krisztus Jézusban, a mi Úrunkban, Róma 6.23. Jegyezd meg, ha rémálmaidból felkeltelek, és ott állok az ágyad mellett, felülsz, és azt mondod, Róma 6.23! Alkalmatlan. Uram, bocsáss meg neki. Nem tudja, mit cselekszik. Ne csak a Mikulásba higgyél, testvér. Jó. Na ígérem, nem piros ruhában megyek. Jó. Róma 2.4. Az Istennek jósága téged megtérésre indít. Amen. Tehát, ha lesz egy kapcsolatunk, megérezzük az Atya szeretetét, az fog bennünket megtérésre inteni. Nem a félelem. Tedd fel a kérdést magadban. Neked mennyit ér az Atya? Mennyire vagy vele őszinte? Mennyi mindenről mondanál le érte? Azért az apukáért, aki a fiával fizetett, érted? Aki most is vár rád és szeret. Aki azt mondja, hogy igen, ha bajban vagy, mondd el. Ha fáj, nem baj, mondd el. Itt vagyok, várok rád. Ne csak kapni akarj. Beszélgetni akarok veled. Mennyit ér neked a vele való kapcsolat? Isten rabszolgája vagy az Atya gyermek? Ámen.